Petőfi Sándor, falu végén húrt a kocsma. Falu végén húrt a kocsma. Ahol a honol a szagyola, csehó, toszó. Oda rúg ki a szamosra. Oda rúg ki számszó. Meg is látná magát benne, A vízen a feje helye, az énem közelegne. de jön a szunya ideje. Az éjszaka közeledik, Jön a szunya ideje, a világ lecsendesedik. lepihen a duma vele. Pihen a gomb, kikötötték, Nem kalimpál kint a kompót. benne hallgat a sötétség. Negró kompót. De a kocsma bezzeg hangos, Locsi fecsi, ehó csehó. munkálódik a cimbalmos. Cimbalomba a dulameló. A legények kurjongatnak, Sok a pali, nagy a buli. szinte rejt belé az ablak. Budiba szorul a buli. Kocsmárosné, aranyvirág, Ki a maca, faramuci. Szabad fordítás. ide legjobbik borát. Tuti mocó, hoci, poci. Vén legyen, mint a nagyapám, Proti motyó, csoszi paszi. és tüzes, mint ifjú babám. Csupa gyupa, tűzis maci. Húzd rá cigárt, húzzad jobban. Ne dumaroma, bozsema. Táncolni való kedvem van. Akarom a csa-csa-csát. Eltáncolom a pénzemet, Unom a manimat. kitáncolom a lelkemet. Ima, nem a divat. Bekopognak az ablakon. Bekopog a muki. Ne zúgjatok olyan nagyon. Mi ez a ramazuli? Azt üzeni az uraság, mert lefeküdt, aludni vág. Kiborul a bili, ha de bila buli bili. Ördög bújjék az uratba, te pedig menj a pokolba. Lucifer az urad alá, te meg a Lucifer alá. Húzd rá cigányt, csak azért is, Ne dumaroma, bozsema. ha mindjárt az ingemért is. Odadom a rumaroma. Megint jönnek, kopogtatnak. Bekopog a muki. Csendesebben végodjanak. Ma ne buli. Isten áldja meg kenteket, Ekek ura. szegény édesanyámet. Mama fura. Feleletet egyik sem ad, Ne duma, ne baki. kiörpentik boraikat, Isszák ki a szakét. végét vetik a zenének, és hazamennek a legények. Ácsi, Roma bácsi. Rászól a csávóra. Záróra.